2022. október 18-án megszületett a második gyermekünk, aki sajnos tartósan beteg. Egy igen komoly izomhipotóniával született, szívbeteg és tüdőbeteg gyermek. Az első 11 napját lélegeztetőgépen töltötte, és a mai napig ő benne van az otthon lélegeztetési programban. Őt minden este lélegeztetőgépen kell altatnunk, azért, hogy az ő tüdeje megfelelőképpen tudjon fejlődni, és hogy megfelelő legyen az ő oxigénellátása alvás közben. Emellett május elején történt meg az ő szívműtéte, ahol egy pitvari sövényhiányt foltoztak be az orvosok. És hát ugye, amikor megszületett, akkor tudtuk, hogy óriási a baj. Tudtuk azt, hogy mindent meg kell tennünk azért, hogy minél egészségesebb környezetben tudjon nevelkedni. Mindenképp olyan helyet akartunk, ami elég közel van a Kecskeméti kórházhoz, hogyha mentőt kellene hozzáhívni, ami egyébként az előző 3 évben elég sűrűn előfordult. Szükségünk volt arra, hogy közel legyenek a nagyszülők, illetve fontos volt, nagyon-nagyon fontos szempont volt, hogy egy nagyon-nagyon nyugodt, csendes, falusias környezetben, ahol azt mondhatom, hogy viszonylag jó a levegő. Van egy olyan kötelezettségünk, hogy amint ugye ez a falusi csok lezárul, nekünk 10 évet itt kell élnünk életvitelszerűen. Na most én beszéltem egy ingatlanos ismerősömmel, és megkérdeztem tőle, hogy ha ilyen közelre költözne hozzánk egy gyár, bármilyen gyár, akkor az mit jelentene a mi szempontunkból. És azt mondta, hogy nyilván attól függ, hogy a gyár milyen jellegű, az ingatlan maga a jelen a közelmúltbeli események miatt, ugye láttuk itt a gödi botrányt, láttuk itt a debreceni botrányt, ez az ingatlan eladhatatlanná válik. Mert az a vásárlási igény, ami egy olyan ingatlanra szólna, ami ennyire közel van egy gyárhoz, és itt most arról beszélünk, hogy a hátsó kertemtől gyakorlatilag 60-70 méteres távolság. Egy ilyen ingatlanra nem létezik ma Magyarországon vásárlói igény. Ez azt jelenti nekünk, hogy ha ez a tervezet megvalósul, és ez a gyár megépül, akkor semmilyen lehetőségünk nincs arra, hogy elmeneküljünk Városföldről. Úton vagyunk Városföldre, ugyanis nemrég nyilvánosságra került egy megvalósíthatósági tanulmány, amelyből kiderült, hogy nagyszabású ipari fejlesztés előkészítése zajlik Városföldön. Többek között nagyméretű ipari csarnokok, logisztikai létesítmények, összeszerelő üzemek, ezek a tételek szerepelnek ebben a megvalósíthatósági tanulmányban, amelynek a véleményezésére 15 napot kaptak a városföldi lakosok. Mindezt úgy, hogy ennek a nagyszabású ipari beruházásnak titulált fejlesztésnek a helyszíne, ez belterületen, közvetlenül a lakóházaik mellett található területen lenne. A helyi lakosok egy része attól tart, hogy ez az ipari fejlesztés, ez egy akkumulátoripari üzem létrehozását jelenti, ami úgy vélik, hogy súlyos veszélyt jelentene mind környezeti, mind közegészségügyi, mind pedig egzisztenciális szempontból a jelenlegi életükre nézve. Ezért tiltakozásba fogtak, petíciót indítottak, és a nyilvánossághoz fordultak. Hat napja lett ez posztolva az Városföldi Önkormányzat oldalára. Ez a kis határozat, hogy akkor itt a Mercedes-Benz gyárnak épülne egy gyártó, összeszerelő és logisztikai központ, aminek ugye még nincsen beruházója elméletileg, de készült ehhez egy tanulmányterv, és az is csatolva lett ide a poszthoz, és ez kezdte el ezt a hatalmas felháborodást igazából abban, amiben most élünk. Mit lehet tudni egyébként így a megvalósíthatósági tanulmányról, hogy néz ez ki mondjuk egy átlagos
polgár számára ez mennyire fogyasztható dolog? Azóta volt gondolom időtök valamennyire belelapozni. Szerintem az első pár oldalról kiderül, hogy ez katasztrófa. Egyébként így elég nehezen van fogalmazva, tehát nem annyira érthető a logikusoknak, de az első pár oldal szerintem elég arra, hogy ezt tudjuk, hogy ezt nem kérjük. Őszintén szóval nekem meggyőződésem az, hogy ez valami olyasmi, amit mérnökök írtak, mérnökök számára. Tehát ez egy olyan ember számára, akinek nem az a szakmája, hogy az hogy ilyesmivel foglalkozzon napi szinten. Nagy valószínűséggel csak a konklúziók, amiket ők maguk megfogalmaznak benne, és ezek amit úgymond a tanulmányterve az emberek szájába rág, hogy nagyjából ez az, ami megmaradhat bennük, de olyan apróságokra egész biztos, hogy nem figyelnek föl a laikusok, mint például, amikor arról beszél, hogy környezetvédelmi tanulmányi összefoglaló, ugye mindenhol összefoglalókat nevez meg. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy környezetvédelmi vizsgálat ténylegesen nem történt. Ugyanúgy nem történt zajvédelmi vizsgálat, és például az erdősáv, amit zajvédelmi és porvédelmi célra szeretnének megvalósítani, egyáltalán nincs alátámasztva, hogy ez valóban elégséges és alkalmas rá. Annyit tudunk biztosan ugye, hogy ezt a tanulmányt a Városföldi Önkormányzat rendelte meg, és 2026. júniusában lett kész. Mi az, amit még pontosan kiderül, mert ugye annyit tudunk, hogy beruházásról van szó. Ki a beruházó, és mi a beruházás célja? Hát a cél az, hogy a Mercedes-Benznek legyen egy kiszolgáló logisztikai terepít, amit úgy írnak, hogy gyártó, tehát valamit gyártanak, ez nem derül ki, hogy mit, ezt ugye itt találgatásra van bocsájtva. Mi azt gondoljuk, hogy vagy akkumulátor, vagy esetleg chip. Mondjuk az akkugyártást azért már elvetettük, de a raktározását, illetve azt, hogy egy akkumulátor összeszerelő üzem esetleg itt megvalósulhat, azt még úgy fenntartjuk, illetve ugyanezt a chippel is. Biztos, hogy valami az autókkal kapcsolatos, az is biztos, hogy a Mercedes-Benz gyárnak, és tehát igen, gyártó összeszerelő és logisztikai központot. Ez a cél. Annyi biztos, hogy magának a beruházónak a kiléte az egyáltalán nincsen benne megnevezve. Annyit tudunk, hogy ennek a földnek a tulajdonosa és Városföld önkormányzata rendelte meg közösen. Igen. És minden egyes olyan hivatalos közleményben, amit a lakosság felé kommunikálnak, arról beszélnek, hogy itt semmi sincsen eldöntve, ez csak egy tervezet, egy irányvonal, kitalálni azt, hogy milyen irányba fejlődjön Városföld a jövőben, de igazság szerint maga a tanulmányterv az egy 23 hektáros területnek az ipari területté való átminősítéséről szól. Ez gyakorlatban annyit jelent, hogyha ezt a tervezetet megszavazzák a képviselők, és ez valamiképp átmegy a teljes szisztémán, és elfogadják, megtörténik az átminősítés, akkor innentől kezdve gyakorlatilag, ha kinézünk abba az irányba, a látóhatárt teljes egészében el fogja foglalni ez az ipari terület, és lényegében innentől kezdve a városföldieknek, hogy kivel szerződik le a tulajdonosa ezeknek a földeknek, kikerül a kezéből. Belterületen lenne ez az ipari létesítmény, méghozzá annyira belterületen, hogy mondjuk a te lakóhelyed szomszédságában közvetlenül. Így van. És ahogy említettétek, még nagyon-nagyon sok fontos dologhoz, például az óvodához közel. Igen, 150-200 méter légvonalban az óvodához, de igazából itt hát ezt a 78 oldalt igazából úgy tudnám összefoglalni pár mondatban, közérthetően, hogy belterületen szeretnék ezt megvalósítani, első lépésben ezt, amit te is mondtál, hogy átminősíteni a területet. Ugye ez most egy falusi mezőgazdasági terület, és ezt akarják iparivá átminősíteni, és ez a legfontosabb, hogy ezt megakadályozzuk, mert hogyha ezt egyszer átminősítik, akkor utána igazából teljesen mindegy, hogyha maga Willy Wonka jön ide csoki gyárat építeni, én személy szerint azt sem szeretném. Szóval igazából, és utána megépülhet ugye ez a beruházás, amiről szól ez a tervezet. Ezek a területek, ezek 2025. 7. hónap, pontos dátumot nem tudom, 7. hónapban lettek átminősítve. Ezek addig mezőgazdasági területek voltak. 2025. 7. hónapjában átminősítették belterületté, lakóövezeti, falusias lakóövezet, azt hiszem, hogy így ez a hivatalos megnevezés, és gyakorlatilag a felparcellázása is ennek, illetve az átminősítése is, ez gyakorlatilag egyetlen egy napon egyszerre történt meg, és
ugye az eredeti tervek szerint, az eredeti kommunikáció szerint egy lakónegyeddel bővítették volna gyakorlatilag Városföldet északi irányba. Ebből a tervezetből kiderül, hogy főleg azért is, mivel hogyha megnézzük a térképen, hogy ezek a helyrajzi számok, hogy mekkora területeket vonnak magukba. Látjuk közvetlenül mellettük, hogy egy Katona József utcai építési telek az mekkora méretű. Azt lehet látni, hogy ezek a parcellák, amiket eredetileg kiméltek úgymond falusias lakóövezetként, mint építési telkeket, ezek grandiózus méretűek ahhoz képest. Tehát ebből én úgy gondolom, hogy a szándék az látszik, hogy ezt ők soha nem kívánták úgy hasznosítani, mint lakóparkot, hanem eredetileg is az lehetett a cél, hogy ez mindenféleképpen egy ipari negyed legyen. Hoztál ugye egy nyomtatva ugyan, de egy dokumentumot is, ami ezt igazolja vissza. Elmondod, hogy ebben mi található? Ebben a polgármesternek a nyilatkozata található. Ez a dokumentum a Vármegyekönyv 2025-ös számában jelent meg, 2025. szeptember 13-án ugye a Dél-Alföldi Regionális magazinban. Itt arról számol be a polgármester, hogy tervben van egy 22 hektár méretű fejlesztési területnek a kijelölése itt Városföld mellett, illetve egy 200 fős lakópark, hogyha jól emlékszem, akkor azt is megemlíti a szövegben. Meg a Napelem parkot, ami ezt kiszolgálja. Így van. 2025-ben. És Na ugye most... mi csak 6 napja kaptuk a tájékoztatást, hogy egyáltalán ilyen tervekről itt szó van. Igen, tehát nagyon egyszerűen lefordítva évek óta dolgoznak ezen a projekten, itt van rá a bizonyíték, és nekünk a nyaralási szezon közepén adtak 15 napot, hogy teljesen laikus szemmel egy ilyen vastagságú szakmai dokumentumot véleményezzünk és találjuk meg a mi kifogásainkat benne. Az volt a szerencsénk, hogy egy öntudatos városföldi polgár az egyik városföldiek által használt közösségi fórumot a Facebookon, oda föltöltötte ezt a felhívást, és gyakorlatilag mint egy riadólánc végigment a falun, és mindenki elkezdte egymást hívogatni, és az érdekes, hogy annak ellenére egyébként, hogy próbáljuk mindenkinek felhívni a figyelmét, hogy most kell cselekedni, most kell véleményezni, most kell élni a jogunkkal július 22-ig. Ennek ellenére konkrétan például az én szomszédom nem is értesült róla még a tegnapi napon, pedig már jó idő eltelt a véleményezési határidőből. Hát én folyamatosan posztolok róla, minden nap többet is az összes csoportba. Itt van nálam legalább 400 ilyen év, amit megírtunk a húgommal közösen. Ugye ezt kell beküldeni a polgármesteri hivatalba, 2 oldalas aláírva, illetve a címünkkel, mint itt lakos, hogy miért nem akarjuk, ugye ezt meg kell indokolni. Erről szól ez a lakossági fórum, amire egyébként én utána néztem, hogy itt a helyi szabályozás szerint a törvényi minimuma 15 nap. Na most mi ezt kaptuk meg nagykegyesen, de egyébként én azt gondolom, hogy itt a tanulmánynak az első pár oldalába is, amit kivettek a posztba, tehát az önkormányzat Facebook oldalának a posztjába, az is elég világosan leírja, hogy itt egy ilyen logisztikai központ épülne, már pedig az azt jelenti, hogy megnövekedik vele a kamionforgalom. Szerintem ezt normálisan gondolkodó ember nem akarhatja, hiszen azért költözik az ember faluba, hogy nyugodalmasabb életet éljen, így a város zajától, stb. Úgyhogy én nem tudom elképzelni, hogy ez bárki támogatni is szeretné, persze szívejoga megvan hozzá, de az a baj, hogy még így is, hogy ennyire benne vagyunk ebbe a témába, ugye a nyilvánosságot is ezért szerettük volna bevonni, hogy lehetőleg minél több emberhez eljusson, és minél több ember írja alá ezeket a papírokat, mert már sokat kiosztottam, de úgy gondolom, hogy még mindig nem eleget. Nem tudjuk, hogy mi ez. Tehát, hogy pontosan itt mit fognak egyáltalán, hogy tényleg, vagy akku, vagy chip, vagy bármi, szóval, hogy erről semmiféle tájékoztatást nem kapunk. Én személy szerint biztos vagyok benne, hogy ezt már tudják, annak ellenére is azt mondják, hogy nincs beruházó. Tehát, hogy így nehéz ugye véleményt alkotni. A képviselőink nem szólalnak meg, egyet kivéve. Ő sem nyilvánosan. Nem szólalnak meg nyilvánosan, igen, és a lakossági fórumot a polgármester augusztus végére tervezi,
ugye ezt leírta a posztjában, annak ellenére, hogy július 22-ig van nekünk a lakossági véleményezési határidőnk. Az üggyel kapcsolatban kérdéseinkkel Abonyi Rolandhoz, Városföld polgármesteréhez fordultunk, aki elsőként fontosnak tartotta kihangsúlyozni, hogy jelenleg nem egy elfogadott döntésről van szó, hanem egy telepítési tanulmányterv véleményezési eljárásáról. Jelenleg nincs olyan önkormányzati döntés, amely konkrét beruházás megvalósításáról szólna. A véleményezési eljárást pedig a hatályos jogszabályoknak megfelelően írták ki 15 napra. Abonyi Roland ugyanakkor elmondta, hogy a közösségi médiából érkező információkat látta, és értesült arról, hogy a lakosok indítottak egy petíciót a beruházás ellen. Ugyanakkor elmondása szerint hivatalos formában még igen kevés véleményezés érkezett be az önkormányzathoz a beruházással kapcsolatban. Az önkormányzat augusztus végén egy lakossági fórumot tervez tartani a témában, ahol minden érdeklődő megismerheti az addigra rendelkezésre álló információkat, és további véleményt fejthetnek ki az itteni lakosok az egész beruházással kapcsolatban. Azt tehát nekünk sem sikerült egyelőre kideríteni, bár rákérdeztünk a polgármesternél, hogy pontosan ki a beruházó és milyen jellegű fejlesztést kívánnak majd itt megvalósítani. Minden esetre az augusztus végi lakossági fórumon, amely sajtónyilvános lesz, jelen leszünk. Azt azért még hozzátenném az előző kérdésedhez, ugye, hogy milyen jellegű félelmek vannak. Őszintén szólva, igen, ahogy te is említetted, a legfontosabb, ugye, hogy nem tudjuk, hogy mit terveznek ide egész pontosan. Annyit tudunk például, hogy 900-1000 kamionnal számolnak naponta, aminek egyébként a telephelyen belül terveznének egy utat létesíteni, amit egyébként Városföld önkormányzata állna hitelből. Na most ez a 900 és 1000 kamion, ez a gyakorlatban, hogyha egy kicsit utána számolunk, akkor ez azt jelenti, hogy ha ők 24 órában 3 műszakban dolgoznának itt, akkor 1,5 percente, hogyha csak 2 műszakban dolgoznak és nagykegyesen hagynak minket aludni éjszaka, akkor percente mozdulna meg, menne egy kamion ezen a telephelyen. Nem vagyok hajlandó elhinni azt, hogy egy 30 méteres erdősáv, aminek legalább 10 év, mire akkora méretűre megnő, hogy érdemben bármiféle zajt fogjon, és nyilván a téli időszakban, amikor megtörtént a lombhullás, szintén ugyanúgy semmiféle zajt nem fog föl. Nem tudom elhinni, hogy ez valóban elégséges lenne, és hogy tényleg feltétlenül fontos, hogy ilyen közelre kerüljenek. Ide beleérthetjük nem csak a zúgást és a levegő minőségnek a romlását a kamionok miatt, hanem magát a tollatás közben a csipogást. Úgy tudom, hogy van más tartósan beteg is az utcában. Ez a folyamatos csipogás, folyamatos dübörgés, és itt még nem a telephelynek a zajáról beszélünk, hanem kizárólag a kamionokról. Nem tudom, hogy ez milyen hatással lenne rá. Mi laikusként azt találtam, hogy ez a GIP övezetté minősítés miatt is kötelező, ez a véderdő. A másik félelem, amit talán így mondanak nekem a lakosok, mert azért elég sok emberrel beszéltem, az az, hogy ugye terveznek egy 130 méter mély furt kutat, és 470-600 köbméter vizet szeretnének felhasználni, ami hát elég sok, tehát hogy ugye honnan. Mert hogy itt ugye asszályos időszak van, főleg itt így az Alföld közepén körülbelül, tehát hogy honnan szedjük ezt a sok vizet, mert hogy már a mi kútjaink is lassan, tehát nincs benne már annyi nyomás, nem jön elég víz, szóval hogy azt se akarjuk, hogy ezt megérezzük így a mindennapjainkon. Egyébként a Katona József utcára és annak környékére egy pár évvel ezelőtt úgy emlékszem, hogy volt egy rendelet éppen pont a polgármesteri hivatalból, miszerint egy vörös övezetté nyilvánították, hogy itt nem szabad új furtkutakat létesíteni, pont amiatt, hogy maga a víz készlet mennyiség az igen fogyóban van itt. Na most amit itt megfogalmaztak a tanulmánytervben, hogy mennyi vizet fogyasztana ez az üzem naponta, én nem tudok annyit egymagam ellocsolni egyetlen egy hónap alatt. Fontosnak tartom megemlíteni, hogy itt ebben a dokumentumban a 77. oldalon van, hogy a DMAS becslés alapján a villamos hálózatfejlesztés 5 évig tartana, és nettó 650-700 millió forint plusz áfa lenne. Felmerül a kérdés itt az energiaigénnyel kapcsolatban, illetve hát nyilván azzal is, hogy ezt ki fogja fizetni, valamint az, hogy a Bácsvíz a szennyvíz elvezetésre azt írja, hogy ez a vízhálózatfejlesztés kb. 4,5 évig
lenne a tervezéstől kezdve az üzembe helyezésig. Tehát, hogy mindenképpen egy hatalmas, tehát gigantikus beruházásról van itt szó. Illetve, ami még nagyon fontos, hogy a tűz- és robbanás veszély is felmerült. Tehát ugye, hogyha esetleg akkumulátorokat szeretnének itt raktározni, ugye azok vízzel oldhatatlanok tulajdonképpen, vagy a csippeket is, szóval, hogy ez egy eléggé tűzveszélyes dolog is lenne. Nem gondoljuk azt, hogy egy 30 méteres védőerdő ezt meg tudná állítani, hogy esetleg akár a lakóházakig is eljusson, onnan tovább terjedjen, szóval mindenféle szempontból katasztrófa. Nem beszélve arról, hogy amit a közművektől igényeltek, ez már önmagában árulkodó, hogy nem csupán egy logisztikai üzemről beszélünk, tehát ez a 16 megawatt energiafogyasztás, ez igen arra utal, hogy itt mindenféleképpen valamilyen gyártóüzem lesz, egy logisztikai központnak ennyi fogyasztása nincsen. Mi a célotok most így a legrövidebb távon? Én azt gondolom, hogy itt a közösségi összefogás az első, amit meg kell tenni, ezeket a papírokat minél több embernek aláírva, ajánlott levélként visszaküldeni a postán, a hivatalnak, e-papíron benyújtani, e-mailben benyújtani, illetve én továbbra is várom a képviselőink megszólalását, polgármesternek egy kicsit határozottabb megszólalását, nem csak ilyen hantázásokat, amiket kitett az oldalra, úgyhogy nekem ezek az elsődleges célok. Hát a mi helyi képviselőnk, Tiszás képviselő, Molnár János, vele felvettük a kapcsolatot, és azt ígérte, hogy kijön fórumot tartani még a héten. Hogy mikor pontosan, azt nem tudom, mert azóta nem érkezett erre válasz. Hát én megtettem, amit megtudtam, most így Facebookon az Magyar Péter oldalán az élők alatt is folyamatosan percenként beírtam erről a kis összefoglalómat, tehát rengeteg kommentet hagytam. Reméljük, hogy a sajtómunkatársai olvassák, mert igazából nekem ezzel az volt a célom, hogy így minél több emberhez eljusson ez az információ, hogy itt mire készülnek. Őszinte leszek, bármilyen segítségért hálásak vagyunk, igen, és bármilyen lehetőséget szeretnénk megragadni, mert a személyes érintettség miatt ez nekünk kiemelten fontos. Te egyébként ott laksz ebben az utcában, ugye? Így van, igen. Személyesen még egy kicsit jobban érintett, vagy ezt elmondod, hogy miért? Így van. Az az igazság, hogy én eredetileg nem városföldi lakos vagyok. A feleségem az, aki ide született és itt nevelkedett. 2022. október 18-án megszületett a második gyermekünk, aki sajnos tartósan beteg, egy igen komoly izomhipotóniával született, szívbeteg és tüdőbeteg gyermek. Az első 11 napját lélegeztetőgépen töltötte, és a mai napig ő benne van az otthon lélegeztetési programban. Őt minden este lélegeztetőgépen kell altatnunk, azért, hogy az ő tüdeje megfelelőképpen tudjon fejlődni, és hogy megfelelő legyen az ő oxigénellátása alvás közben. Emellett május elején történt meg az ő szívműtéte, ahol egy pitvari sövényhiányt foltoztak be az orvosok. És hát ugye, amikor megszületett, akkor tudtuk, hogy óriási a baj, és tudtuk azt, hogy nekünk mindenféleképpen el kell hagynunk Kecskemétet, addig Kecskeméten belül laktunk, ahol azért tudtuk, hogy nem mindig van rendben a levegőnek a minősége. Szóval 8 hónap után engedték ki, és tudtuk azt, hogy mindent meg kell tennünk azért, hogy minél egészségesebb környezetben tudjon nevelkedni. Mindenképp olyan helyet akartunk, ami elég közel van a Kecskeméti kórházhoz, hogyha mentőt kellene hozzáhívni, ami egyébként az előző 3 évben elég sűrűn előfordult. Szükségünk volt arra, hogy közel legyenek a nagyszülők, illetve fontos volt, nagyon-nagyon fontos szempont volt, hogy egy nagyon-nagyon nyugodt, csendes, falosias környezetben, ahol azt mondhatom, hogy viszonylag jó a levegő. Van egy olyan kötelezettségünk, hogy amint ugye ez a falusi csok lezárul, nekünk 10 évet itt kell élnünk életvitelszerűen. Na most én beszéltem egy ingatlanos ismerősömmel, és megkérdeztem tőle, hogy ha ilyen közelre költözne hozzánk egy gyár, bármilyen gyár, akkor az mit jelentene a mi szempontunkból. És azt mondta, hogy nyilván attól függ, hogy a gyár milyen jellegű, akár növelheti is, akár csökkentheti is, vagy akár drasztikusan lecsökkentheti is az ingatlannak az értékét, de egy dolgot biztosan alá tud támasztani, annak ellenére, hogy ezt számszerűen nehéz kimutatni,
az ingatlan maga a jelen a közelmúltbeli események miatt, ugye láttuk itt a gödi botrányt, láttuk itt a debreceni botrányt, ez az ingatlan eladhatatlanná válik, mert az a vásárlási igény, ami egy olyan ingatlanra szólna, ami ennyire közel van egy gyárhoz, és itt most arról beszélünk, hogy a hátsó kertemtől gyakorlatilag 60-70 méteres távolság. Egy ilyen ingatlanra nem létezik ma Magyarországon vásárlói igény. Ez azt jelenti nekünk, hogy ha ez a tervezet megvalósul, és ez a gyár megépül, akkor semmilyen lehetőségünk nincs arra, hogy elmeneküljünk Városföldről. Biztos forrásból van az infom, hogy párttársaságot szeretnének alapítani, és azzal esetlegesen egy helyi népszavazást is elindítani, és ugye hát mi ugye feltételezzük, vagy hát legalábbis jó okunk van azt gondolni, hogy az itt lakók többsége ellenzi ezt a beruházást, és arra szavazna, hogy ez ne épüljön meg. Ezek után viszont ez tudomásom szerint megtámadhatatlan lenne. Úgyhogy ezek a tervek vannak még így folyamatban, hogyha továbbra is így a csend honol, így az önkormányzat részéről, amit különösen felháborítónak tartok, mert nem ezért lettek ők megválasztva, elméletileg a mi érdekeinket képviselik, gyakorlatilag meg nem nagyon történt eddig a 6-7 nap alatt, ugye ma már semmi. Ugye ezerszer láttuk a példát, ugye Göd és Debrecen esetében is, hogy megtörténik tehát hiába mondják azt, hogy vannak törvényi előírások. Debrecen és Göd esetében is voltak törvényi előírások. Megtörtént egy szennyezés, a föld, a termőföld, a kertekben növő gyümölcsfák és zöldségek, amit egyébként háztáji termesztéssel elég sokan foglalkoznak itt Városföldön, gyakorlatilag teljes egészében lemérgezte ugye ezeken a helyeket, nincs rá lehetőség, hogy elfogyasszuk azokat a zöldségeket, gyümölcsöket, amiket a saját kertjeinkben termeltünk meg. És akármilyen bocsánatkérés, akármilyen felelősségre vonás történik ezután, az nem fogja kivonni a földből a mérgeanyagokat, amik csak azért kerültek be, mert egy beruházó meg akart spórolni egy kevés pénzt. Gyakorlatilag itt van vége így a Katona József utcának, és ettől 100 méteren belül már megépülne ez a központi, vagy logisztikai központ, ez a gyár, ez az üzem. Szóval konkrétan ezen a területen. Nagyjából 12-16 méteres magasságot jelöltek meg, hogy az a maximális magasság, ami ezeknél a csarnokoknál lehetséges. Na most mivel az északi irány, és ez a déli oldal általában egy ilyen gyártócsarnoknál az a szokás, hogy az irodákat, azokat a déli oldalra szokás tenni, vagy legalábbis a napsütötte oldalra. Nem lennék meglepődve, hogyha ez itt is így történne meg. Ez gyakorlatilag azt jelentené, hogy addig, amíg az erdővédősáv meg nem nő, ami nagyjából alsó hangon 10 év, attól függően, hogy milyen fákat ültetnek, de lehet, hogy több, gyakorlatilag ezekre a telkekre teljes egészében rálátnak. Ami még szerintem nagyon fontos, az az, hogy azt gondolom, hogy a legnagyobb ellenségünk az nem feltétlenül a gyár, persze az is, de a legnagyobb ellenség az, hogyha az emberek egy ilyen közöny állapotába kerülnek, és azt gondolják, hogy ez úgyis már el van döntve, ők nem tehetnek semmit, ezt már rég lepapírozták, itt már minden el van döntve, és ők csendben maradnak, és élik tovább az életüket, kicsit meghúzzák magukat, meghunyászkodnak, jó van ez így, el kell fogadni, szerintem ez a legnagyobb ellenségünk, és ez ellen kell tenni, ez ellen kell mindenképpen összefogni, aláírni ezeket a papírokat, beküldeni, nagyon-nagyon fontos, hogy ne maradjunk csendben, és ne hagyjuk, hogy bármit megtessenek az itt élőkkel.